Sziasztok, Krisztián H5X vagyok. Elég szeles az idő Budapesten, itt állok a Dunaparton, és úton vagyok a HG5 a versenyállomásra, a 3-as Határhegyre, ahol a hétvégén nagy verseny lesz, és szeretnénk ezeket az RSP1A, RSP Duo, illetve RSP2 SDL levőket működésre bírni. Szeretnénk kipróbálni, hogy hogyan lehet egy nagy versenyállomáson ezeket felhasználni. Itt vagyok a HG5A versenyállomás konyhájában, azért a konyhában, mert a srácok az adószobában szerelnek, úgyhogy nem akarom őket zavarni. Ha kész vannak, akkor én is nekilátok annak, hogy beüzemeljem azokat az SDR rádiókat, amik most itt vannak nálam. Én nagyjából 10 évvel ezelőtt találkoztam először SDR készülékekkel, akkor ezek még viszonylag egyszerű eszközök voltak. Még külön hangkártya kellett ahhoz, hogy működjenek, és hát elég macerás volt föltelepíteni őket, a szoftverek száma is viszonylag korlátozott volt, és én úgy tapasztaltam, hogy elég megbízhatatlanul működtek. Hát azóta sokat változott a világ. 2 évvel ezelőtt vettem meg ezt az SDR Play RSP2 SDR készüléket. Az SDR Play készülékek, amelyeket Nagy-Britanniában fejlesztettek, nagy mértékben változtatták meg az SDR készülékek és az SDR technológia elérhetőségét a rádióamatőrök és hobbisták számára. Viszonylag olcsó, ugyanakkor jó minőségű készülékeket állítottak elő. Az SDR Play sorozat akkor, nem emlékszem pontosan, de még az RSP1-ből állt, ez volt az első készülékük. Ez az RSP2 akkoriban újnak számított, és már nagyon sok olyan új és pozitív tulajdonsága volt, ami miatt emellett döntöttem. A készülék még mindig elérhető, szerintem előbb-utóbb lesz majd egy modellváltás, de én azt gondolom, hogy egy nagyon jó készülék, 2 éve használom teljes megelégedettséggel. Most kaptam kipróbálásra 2 új eszközt, az egyik az RSP1A, és a másik az RSP Duo. Viszonylag keveset szeretnék beszélni arról, hogy ezek a készülékek milyen technikai specifikációkkal bírnak, mert ezt megtaláljátok az interneten, inkább majd a gyakorlati felhasználást szeretném bemutatni egy pár példán. Azért összehasonlításképpen megmutatnám ezeket a készülékeket. Ugye a csomagolásuk viszonylag egyszerű, ilyen nylon, vagy nem is tudom milyen műanyag csomagolásban érkeznek, és hát az RSP1A például az egy nagyon könnyű kis készülék. Ehhez képest az RSP Duo, amely 2 tunerrel rendelkezik és fémházzal, egy sokkal nehezebb, szerintem legalább 2-szer olyan nehéz. Ha szabad kritizálni ezt a csomagolást, akkor azt gondolom, hogy tehettek volna mellé egy USB kábelt, hogyha valaki olyan türelmetlen, mint én, akkor rögtön ki tudja próbálni. Természetesen már hoztam magamra egy USB kábelt, hogy be tudjam kötni, de azt gondolom, hogy egy kis antenna és egy USB kábel talán segítene annak, hogy rögtön amikor a futártól átveszi az ember a csomagot, akkor ki is tudja próbálni a készüléket. Sajnos ezek nincsenek benne a csomagolásban, és egyébként, hogyha veszünk egy printer
kábelt, egy printer USB kábelt, akkor ezt megoldjuk a dolgot, de nem mindig van ilyen kéznél. És egyébként nem árt egy ferrit tenni az USB kábelre, az pedig nem minden műszaki boltban kapható. Most ugyan 3 ilyen SDL Play készülék van nálam, de ezen nagyjából meg is tudom mutatni egyébként az SDL Play jelenleg elérhető tagjait. A jelenleg kapható alapmodell az SDL Play RSP1A készülék. Ez egy viszonylag egyszerű, kis könnyű dobozocska. Tulajdonképpen egy USB csatlakozó van az egyik oldalon, itt tudjuk a számítógéppel összekötni, illetve van rajta egy SMA csatlakozó, tehát egy antenna bemenet van rajta. Ez egy 14 bites SDR vevő, pontos specifikációit el tudjátok olvasni az interneten. A következő modell az az RSP2-es készülék, nagyon hasonló dobozból, ilyen kis műanyag doboz. Egyébként belül mind az RSP1A, mind az RSP2 fém gőzöl, tehát egy kicsit árnyékoltabb ez a doboz, bár hogyha az ember így emelgeti, akkor azért leginkább egy szappantartóra emlékeztet engem. De hát ne zavarjon meg senkit, hogy ez alapvetően egy ilyen kis egyszerű műanyag doboz. Amúgy az eszköz tökéletesen működik, ezt régóta tesztelem. Az RSP2 már sokkal több csatlakozót tartalmaz, ugye az USB mellett van rajta szinkronizáláshoz, vagy egy GPS-hez, vagy egy másik RSP-hez való időszinkronhoz használható csatlakozópár, illetve 3 darab antenna csatlakozó, egy nagy impedenciájú, úgynevezett High-Z, ilyen zöld valami. Ez az alsóbb sávokon hosszú hullám, középhullám, valamelyes rövid hullámon használható, illetve van rajta 2 darab SMA csatlakozó, ami a rövid hullámú, ultrarövid hullámú és mikrohullámú tartományban használható. Ez egy darab vevőt, egy darab tunert tartalmaz, viszont az antennákat lehet kapcsolgatni szoftverből, úgyhogy külön lehet URH, külön lehet rövid hullámú antennánk, vagy akár különböző monoband antennákat is rá tudunk tenni, és szoftverből tudjuk kapcsolgatni. A harmadik eszköz jelenleg az SDL Play sorozat csúcsmodellje, ez az RSP Duo, vagy RSP Duo készülék. Nagyban hasonlít és kinézetileg hasonlít az RSP2-höz. Jelentős különbség, hogy fémházas, érezhetően jóval nehezebb egyébként a készülék. Ugyanúgy 3 antenna csatlakozó van rajta, illetve USB és time synchron csatlakozások. Az RSP Duo specialitása, hogy 2 független vevő van egy dobozba építve. Tud működni úgy, hogy egy szélessávú vevőként, tehát akár egy 10 MHz-es tartományt egyszerre figyeljünk vele, vagy meg lehet osztani, és akkor 2x2 MHz-nyi teljesen független sávot hallgathatunk. Tehát például mondjuk a 160 méteres sávot és a 70 centit hallgathatjuk 2 MHz terjedelemben. Jelenleg ez a szolgáltatás, ha jól tudom, még csak az SDL Play fejlesztői, SDL Play mérnökei által karbantartott SDR Uno szoftverből érhetőek el. Most nagyjából fél éve van piacon ez a készülék. Bízom benne, hogy előbb-utóbb mind az SDR Uno szoftver egy kicsit továbbfejlődik, illetve hogy más fejlesztők szoftvereiben is megjelenik ez a 2 tuneres támogatottság. Én azt gondolom, hogy lesz néhány olyan jópofa alkalmazás, amivel ez a tulajdonság kihasználható. Például lehet diverzitásvételt elérni, akár 2 vevőt használhatunk 2 különböző antennán, de mondjuk ugyanazon a frekvencián egymáshoz szinkronizálva. Én azt hiszem, hogy a lehetőségek kísérletezésre elég nagyok, de még várnunk kell valószínűleg arra, hogy tényleg ki tudjuk használni ennek a készüléknek a komoly előnyeit. Ezeket az SDR készülékeket nagyon sokféle dologra lehet használni rádióamatőr
gyakorlatban. Nyilván az alapvető cél, hogy vevőként működnek, azért jópofák, mert gyakorlatilag minden sávon, minden teljes rádiófrekvenciás spektrumban használható, a hosszú hullámtól egészen a 2 GHz-es mikrohullámokig, és egy viszonylag kicsi kis és nem túlságosan drága készülék segítségével tényleg mindenhol figyelhetjük a forgalmat. Egy rádióamatőr számára azt hiszem ez egy roppant hasznos dolog, gyakorlatilag bármire jó, ha szükségünk van egy vevőre, rá biztosan számíthatunk. Tehát amikor vevőként használjuk, megszoktuk ugye a régi hagyományos vevőket, hogy VFO gombot tekergetünk, és füllel hallgatjuk, hogy milyen jelek vannak. Itt megvan az érdekesség, hogy látjuk is a teljes frekvenciát, spektrumot, látjuk, hogy hol vannak a jelek, látjuk nem csak a jelerősséget a teljes tartományban, hanem azt is látjuk, hogy melyik frekvencián hol volt forgalom. Tehát még a történetét is látjuk, ezt nevezik egyébként vízesés diagramnak, meg fogom ezt majd mutatni. Morzés és LTDY-os rádióamatőröknek külön érdekes lehet, hogy tudnak skimmert üzemeltetni, saját skimmert, így a saját antennájukon érkező jeleket a számítógép azonnal dekódolja, és földobja nekik, hogy milyen állomásokat vesz. A másik hasznos felhasználási lehetőség az lehet, hogy egy SDR készüléket elhelyezzünk valahol, ahol internet kapcsolat és antenna is van, és távolról tudjuk ezt a vevőt elérni, használni. Tehát akár megtehetjük azt, hogy egy zajmentes helyre letelepítünk egy vevőt, egy jó vevőantennára, és ezen keresztül vesszük az állomásokat. A versenynek vége, így lassan be is mutathatom, hogy hogyan használtuk az SDR-t. A HG5-on egyszerre 2 rádiót használtunk. Az egyik rádión az egyik operátor cékuzott és válaszolt a hívó állomásoknak, a mellette lévő másik rádión pedig egy másik operátor próbált a szorzókra vadászni, illetve ha nem válaszoltak a cékura, akkor időközben 2 cékú között egy-egy összeköttetés meg lehetett csinálni, úgyhogy válaszoltunk a sávon található, még nem levadászott állomásokra. Ezen a második keresgélő rádión használtunk SDR technológiát. A vevő antennával párhuzamosan bekötöttünk egy SDR vevőt, egy RSP1-at, abból a célból, hogy panadapteren láthassuk a sávon hallható jeleket, így könnyen megtaláljuk, hogy hol vannak egyáltalán állomások. Ezzel párhuzamosan ugyanezen a gépen fut egy CV skimmer is, ami dekódolja a morze jeleket a sávból, és ami állomásokat hall, azokat elküldi cluster spotként, és megjelennek az N1MM log programnak a képernyőjén. Így viszonylag könnyen találhattuk meg a szorzókat, akik pirossal jelentek meg, illetve az új állomásokat, akiket érdemes azért levadászni, pedig kékkel mutatja. Az FTDX 3000 készülék rendelkezik RX-OUT kimenettel, így viszonylag egyszerű, csak össze kell kötnünk a rádió RX-OUT kimenetét az RSP vevő
antenna bemenetével, és ettől kezdve az SDR vevő ugyanazt az antenna jelet kapja, mint az adóvevő. Ha nincs olyan készülékünk, amelynek van RX-OUT kimenete, akkor szükség van vagy egy külső coax kapcsolóra, ami adáskor leveszi a jelet az SDR antennájáról, vagy pedig a készülékbe kell valamilyen módon belenyúlni, és vagy a KF jelet kivezetni, vagy pedig az antenna bemenetet valamilyen úton módon megcsapolni. Ha a rádión tekerjük a VFO gombot, akkor azzal párhuzamosan az SDR képernyőjén is tekeredik a vevő. Ha pedig a vízesésen látunk egy jelet, ami bennünket érdekel, csak oda kattintunk, és a készülék már is arra a frekvenciára ugrott, és hallhatjuk az állomásokat. A megvalósításhoz több különböző szoftvert is használhatunk. Én itt az SDR Console nevűt használom, mert ezt találtam a legkényelmesebbnek és legjobban használhatónak. Ahhoz, hogy ezt üzembe tudjuk helyezni, ez egy ingyenesen letölthető program egyébként, szükségünk van még egy szintén ingyen letölthető OmniRig nevű programra. Az SDR Console szoftverben be kell kapcsolnunk az External Radio opciót, és ettől kezdve itt bal oldalt kapunk egy kis ablakot, amely mutatja a külső adóvevőnek a frekvenciáját. Itt a kis kérdőjel ikonon kattintunk, akkor megnyílik egy ablak, és itt lehet beállítani az OmniRig második csatornáján lévő FTDX 3000 rádióval kommunikáljon, amely rádió egyébként jelen pillanatban üzemképes is. Itt beállíthatjuk, hogy a frekvencia szinkronizáció az milyen irányban történjen, az SDR vezérelje az adóvevőt is, vagy fordítva. Itt jelenleg mindegyik ki van pipálva, így módon valósítható meg, hogy tudunk kattingatni, és illetve tudjuk a rádiót tekerészve az SDR frekvenciáját is módosítani. Itt ennél az ablaknál pedig ezzel a kis nyíllal be tudjuk kapcsolni a kommunikációt az SDR konzol, illetve az adóvevő között. A track gomb megnyomásával pedig szinkronizáltuk a kettőt. Ezek után, hogyha tekerjük az adóvevőnek a VFO gombját, akkor az SDR is szépen tekeredik vele együtt. Itt már kezdünk örülni, de rögtön szembe jön egy következő probléma. Természetesen szeretnénk, hogyha a log programunk, jelen esetben az N1MM, kommunikálni tudna a rádióval, és amikor tekerjük a készüléken a VFO gombot, akkor folyamatosan változna ott is a frekvencia. Ennek a megvalósítása azért nem egyszerű, mivel hogy egy összeköttetés, egy darab CAT interfészünk van, az pedig azt a komportot elfoglalja az OmniRig. Na de milyen tudjuk a megoldást? A megoldás az, hogy átvegyük az N1MM fejét. Az SDR konzol képes arra, hogy CAT portot emuláljon, ezen a CAT porton keresztül pedig magát az SDR rádiót lehet jobbra-balra tologálni. Ez a CAT port, ez egy TS2000-es Kenwood rádiót emulál, de ahhoz, hogy egyáltalán ezt használni tudjuk, először is szükségünk van egy virtuális soros kábelre. Ezt a com0com nevű programból tudjuk megvalósítani. A com0com programot ingyen le lehet tölteni az internetről, majd miután telepítettük, van egy saját adminisztrációs programja, amivel létre tudjuk hozni a virtuális soros kábeleket. Itt ezt már létrehoztuk, egy COM18-as és egy COM19-es virtuális portot nyit, és a kettő között létesít egy soros kábelt, amin keresztül át tudjuk küldeni a sorosporti parancsokat. Ha a virtuális soros kábelt már létrehoztuk, akkor az SDR Console szoftverben megnyitjuk az Options menüpontot,
és itt a kettvezérlésnél bekapcsoljuk, hogy a COM19-es porton kapcsolja be a kettvezérlést. 57600 baudra állítja egyébként, és egy TS2000-es készüléket emulál. Amint ez megvan, elmenjünk az M1-M programba, ezt használjuk ugye a log vezetésre, és ennek a konfigurációs menüjében portot be kell állítanunk. Itt látható, hogy a COM18-as, tehát a soros port, a virtuális soros kábelünknek a másik portját, tehát a COM18-as portot beállítjuk, hogy TS2000 protokollal kommunikáljon, és ellenőrizzük le, hogy a sebessége ennek is 57600 bódos, 8N2. Ha mindent jól állítottunk be, akkor itt látszik, hogy egy TS2000 készülékünk van, amely jelen pillanatban a 7005 kHz-en áll. És ha megnézzük az SDR konzolt, akkor valóban ott áll. Ha tekerjük a rádió VFO gombját, szépen tekeredik az SDR konzol VFO-ja, illetve hogyha kattingatunk a képernyőn, akkor a rádió is arra a frekvenciára ugrik. A rádió pedig nem TS2000, hanem valójában egy FTDX 3000, de hát átvettük a rendszert. Következő feladat az, hogy a CV Skimmer programot is helyezzük üzembe. Ehhez először is le kell töltenünk a szoftvert a dxatlas.com oldalról. A programot ingyen lehet tölteni, ki lehet próbálni, de ez egy próbaverzió. Ha tetszik és működtetni szeretnénk később, akkor regisztrálnunk kell. Ennek pedig elég borsos ára van, $75 kerül plusz áfa. De azt gondolom, hogy ha valaki használja és sokat rádiózik, akkor ez egy olyan beruházás, ami megéri. A CV Skimmer programnak két verziója van. A Skimmer szerver verziót akkor használjuk, hogyha egy különálló Skimmer vevőt szeretnénk üzemeltetni, ami gyakorlatilag semmi más nem csinál, mint figyeli a sávot és küldi az adatokat. Nekünk a CV Skimmer programra van szükségünk, ami arra szolgál, hogy képernyőn is megjelenítse a találatokat, illetve hogy a rádióval össze lehet, illetve az adóvevőnkkel össze tudjuk szinkronizálni. Ahhoz, hogy a CV Skimmer megkapja az IQ adatokat az SDR konzoltól, szükségünk van még egy virtuális audiókábelre. Itt most a VB Audio szoftver virtuális kábelét használtam, ezt is le lehet tölteni az internetről. Miután telepítettük és létrehoztuk a virtuális audio kábelünket, az SDR konzol szoftverben megkeressük a CV Skimmer opciót. Ahhoz, hogy az összekötetést meg tudjuk valósítani, be kell állítani néhány dolgot. A kimenő hangkimenetet be kell állítsuk, válasszuk ki a most létrehozott virtuális audio kábelünket. Bekapcsolhatunk egy erősítést is, erre vagy van szükség, vagy nincsen, ezt ki kell próbálni, hogy hogyan vesz tisztán a rendszer. Ki kell választanunk a sávszélességet, mekkora tartományban akarjuk figyelni a jeleket. Én itt a 192 kHz-et állítottam be, így az egész sávot, vagy legalábbis a távíró tartományt teljesen átfogja. Elég lehet 96 vagy 48 kHz is, sok mindentől függ, attól is, hogy a gépünk mennyit bír. Én azt gondolom, hogy a 96 vagy a 192 kHz lehet az optimális. Ezen kívül létre kell hoznunk, majd mindjárt ezt megmutatom még, létre kell hoznunk még egy virtuális soros kábelt.
hogy ez mire szolgál, azt is megmutatom, illetve ezzel az Enable ablakkal, vagy kis kijelölő négyzettel tudjuk ezt a rendszert elindítani. Létre kell hoznunk egy újabb soros portot. Itt a rendszer létrehoz egy újabb CAT portot. Ez viszont egy kicsit átverős CAT kommunikációs port, és kizárólag a CV Skimmer fogja ezt használni. Ez arra szolgál, hogy a lokál oszcillátor frekvenciát közli a CV Skimmerrel. Tehát ezt a COM portot, a COM21-et már létrehoztam az előbb, mint soros kábel a COM0COM programban. Itt a COM20 és a COM21, tehát nekünk majd a CV Skimmerben ennek a kábelnek az ellenoldalát, tehát a COM20-ast kell majd beállítanunk. Jó, ha mindez megvan, akkor leokézzük, és ettől kezdve a rendszer már is küldi az IQ adatokat a virtuális audiókábelen keresztül. Most már csak be kell állítanunk a CV Skimmer programot. A View menüben megtaláljuk a beállításokat, a Settings menüt, ahol több különböző fül van. A rádiófülön kezdjük. A rádiófülön állítsuk be, hogy ez egy Softrock IF rádió. Itt gyakorlatilag az alapbeállításokat, alapértelmezett megoldásokat választhatjuk. A távíró pitch-sel majd még esetleg játszanunk kell. Itt valamiért 500 Hz volt a megfelelő beállítás. Lehet, hogy valakinél 700 vagy egyéb. Beállítjuk a sampling rate-et, mivel 192 kHz-nyi adatot küldünk a virtuális audio kábelre az SDL konzolból, így válasszuk itt is ezt. Hogyha ott mást választottunk, tehát 48 vagy 96 kHz-et, akkor pedig természetesen annak megfelelően ezt. Az audio beállításoknál pedig látjuk, hogy az input-output device az a VB audio kábel. Csatornák közül kiválasztjuk, hogy left per right legyen az IQ adatoknak az iránya. Mivel a CV Skimmer OmniRigen keresztül kapcsolódik a rádióhoz, az OmniRigben létre kell hoznunk egy kapcsolatot a most létrehozott SDR konzolban működő CV Skimmer porthoz. Ugye mondtuk, hogy a COM21 volt a kábelnek az egyik oldalához kapcsolódik az SDR konzol. A COM20-at állítsuk be, és itt TS2000 vagy TS480 protokollt állítsunk be. Valamiért az OmniRigben, abban a verzióban, amit én használok, nincsen TS2000, így a TS480-at állítottam be, de ez is láthatóan jól működik. A CAT fülön válasszuk az egyes rádiót, ami ugye a TS480. A MISC oldalon beállíthatjuk, hogy mely tartományban figyelje a morze jeleket. A sávot választhatjuk ki, hogy az IORU 1-es, 2-es vagy 3-as régióban vagyunk, esetleg Kanadában vagy az USA-ban, vagy pedig a CV Contest módot, így egy viszonylag nagyobb tartományban figyelő jeleket. Jellemző, hogy nagyobb versenyeken azért egy kicsit szélesebb tartományban találunk állomásokat, mint a hétköznapokon. Ebben az esetben viszont a CV Skimmer akár a magasabb frekvenciákon is, tehát mondjuk 14 megán, 14 100 fölött is akár képes venni. Én az operátor rovatot ki szoktam hagyni, nincs szerintem különösebb jelentősége. A networknél pedig engedélyezzük a telnet szervert. Egy helyi cluster szerver fog létrejönni a 7300-as porton. Ehhez kapcsolódva mondjuk egy logprogramból vagy más szoftverből gyakorlatilag egy DX clusterrel találjuk magunkat szembe, csak ez a helyi hálózaton vagy akár a saját gépünkön van rajta.
Itt állíthatjuk be azt is, hogy ne küldjön találatokat, ne küldjön spotokat azokról az állomásokról, akik nem cékúznak. Hogyha csak azt akarjuk figyelni, milyen állomások vannak jelen a sávban, akkor ezt kikapcsolhatjuk, sokkal több találat lesz, viszont olyan állomásokat is kiír, aki nem cékúzik, tehát gyakorlatilag számunkra annyira most nem izgalmas. Illetve a calls oldalon beállíthatjuk, hogy milyen módon ellenőrizze az észlelt dekódolt hívójeleket. Itt azt választottam ki, hogy minimális vizsgálat legyen. Normális, agresszív vagy paranoid megoldásnál sokkal több ellenőrzést hajt végre. Többek között egy master.dta fájlban található hívójelekkel veti össze. Ha ebben megtalálta a levett hívójelet, akkor az több pontot kap, tehát nagyobb eséllyel jól is vette le. Ha minimálisra állítjuk, akkor valószínűleg sokkal több fals találatot is kapunk, viszont sokkal több állomás jelenik meg a képernyőnkön, többből lehet válogatni. Én mindig azt tanácsolom mindenkinek, hogy ne a képernyőre írt hívójelek alapján rádiózzon, hanem azért hallgassa is meg, hogy vajon ki van ott. Viszont szeretem, hogyha több információ van, adott esetben egy fél hívójel is több, mint a semmilyen, úgyhogy én ezt a minimálisat állítottam be, ez ízlés dolga. Miután ezt beállítottuk, ezzel a rádió ikonnal elindítjuk a CV skimmert, amely el is kezdte venni itt a jeleket. Szépen rajzolgat, és előbb-utóbb látjuk, hogy elindult ott 150 darab, 155 darab dekódert, előbb-utóbb itt hívójeleket is fog küldeni a klaszterbe. Ezt követően már csak az N1MM-ben vagy a log programunkban kell beállítani, hogy a saját helyi CV skimmerünktől kapja a találatokat. Elmegyünk, megkeressük a telnet ablakot, klasztereket választunk, és létrehozunk egy újat, ha még nem hoztuk létre, akkor edit list, és itt hozzunk létre egy újat, neve mondjuk a neve local skimmer, és a paraméterei pedig, mivel a helyi gépünkön van, 127.0.0.1 és kettős ponttal beírjuk, hogy 7300-as port. Ezek után válasszuk ki ezt a most létrehozott lokál skimmert, és kapcsolódjunk hozzá. És bejelentkezett a CV skimmerünkbe. A saját antennánkon beérkező jeleket dekódoló lokális skimmernek sok előnye van a nyilvános hálózatokon elérhető, mások által üzemeltetett skimmerek használatához képest. Ha jó antennánk van, akkor azért, hiszen vélhetően egy jó antennapark, például itt a HG5-on jó antennák vannak, esetében valószínűleg sokkal többet hallunk a saját antennánkon, mint amit sok esetben sokkal gyengébb antennákon, gépéken, dipólokon venni képesek ezek a külső skimmerek. Ha gyengébb antennánk van, mint például nekem otthon, akkor viszont hiába hall egy DX állomást a távoli skimmer, én azt a saját kis drótgyalbaimon, a pecabotomon valószínűleg nem fogom venni. Viszont ha a saját skimmeremet használom és saját antennámon van, akkor biztos lehetek abban, hogy amit a skimmer vesz, azt bizony én is hallani fogom. Természetesen mindannyiunknak különböző rádiói, különböző SDR készülékei, különböző szoftverei, számítógépe van, és ezért nagyon sokféle beállítási lehetőség van, nagyon sok különbség van állomás és állomás között, és ezeket nem tudom most itt egy videóban megmutatni, de ha kérdésetek van, nyugodtan írjatok, és megpróbálunk segíteni.